Hagytuk abba, hogy most így sztorit összefoglalni nem is tudok, meg értelme sincsen. Megcsináltuk a svájci kristályt, meg Bahamutot is. Láttuk, hogy Ultima hány irányba terjeszti az ő fantasztikus, meggyőző képességét a világ meghódításáról. Úgyhogy ott tartunk, hogy újra egyesültünk öcsivel, végre ő is itt van velünk, végre találkoztak, voltak nagy meghatódások, és a jófej herceg Dion is, miután PTSD-jén túlesett és Bahamutként egy kicsit meggyepáltuk, szintén él, és ha minden igaz, itt van velünk a gyengélkedőn. Úgyhogy a csapat bővül, és egyetlen egy, vagy kettő, ahogy vesszük, ellenség maradt. Barnabás, a keleti király, azaz Odin, a lovasisten, illetve maga Ultima, aki hát őt rendesen szolgálatába állította különböző pucér pozíciókban, amint azt a cinematikokból láthattuk. Úgyhogy itt tartunk, srácok, innen folytassuk tovább. Újra otthon, mérjük föl a helyzeteket, de előtte pótoljuk be azt a pluszos sidequestet, ami elmaradt itt. Úgyhogy mielőtt rátérünk itt a események vonalának felgöngyölítésére, egy kis mellékküldetéssel megadjuk az alaphangot. Meg megnézem, hogy mi újság a lootokkal. Csókolom! Jöttem eladni dolgokat, ha van nálam bármi. Van egy nyaklánc. Az mehet el, igen. Más meg nincs. Ja, de bocsánat, potit vételeznék, potit. Potit kell vételezzünk. Azt mondja, hogy így is van, mindenki fogyott, nyilván. 4 kis poti, 3 nagy poti, meg egy tunika. Egy jó tonik. Ez az. És akkor nézzük meg, hogy a bahamutos cuccból kaptunk-e fegyvert. Use the forge, ott is van az új fegyver. Bright Burn. Mehet. Abban a pillanatban equipeljük. Ja, ezeket fejleszteni nem lehet úgy, hogy az Vasislos. És erre meg nincsen alapanyagom, mert nem mellékküldetés ezek, mert egy rossz ember vagyok. Úgyhogy a fegyvert is eladhatjuk az asszonyságnál. Hadd nézzem csak a bahamutális fegyvert. Szép kard, van benne belezőbökő. Már hogy így az élén bőven ennek is nagyon helyes. Nagyon-nagyon helyes. Igen. A gyémánt kardot elsózzuk. No. Irány hátrafelé. És akkor nézzük, hogy most mit kapunk a mellékküldetésből. Ugye az a lényege a pluszos mellékküldetéseknek, így abból a 2-3-ból, amit láttunk, meg megcsináltunk, hogy azoknak a gameplayre is hatása van. Hát ugye mount, poti fejlesztés, és a többi, és a többi. Hozzátenném, hogy egyébként a sima sidequestek is itt a játéknak már ezen a pontján egyébként rengeteg sok sztorit tartalmaznak. Tehát aki mondjuk nem streamer, hanem normálisan precízen játszik videójátékokkal, érdemes őket megcsinálni, mert a játék elején elég szarok a sidequestek, de itt már elég mély sztorikat tartalmaznak a világról, úgyhogy egyébként érdemes. Igen. Ő egy mérnök. Itt Midnek a kis workshopjába. Ő miért beszél így? Szerintetek ő akar tőlünk valamit titokban? Mert valamiért a hanghordozása ilyen kicsit furcsa, nem? The solution you want split in and it will separate it out just like that. Problem is, it won't always get rid of all the impurities. And with some of the stuff we need it for, that ain't good enough. Ez egy kígyó. Which is why I've been looking for something to filter the liquid we'll be cooking off. And that's where I was hoping you could help me out. Nagyjából fogalmam sincs, hogy mit akar a figura. Valami víztisztító rendszert akar összerakni, hogyha jól értem. I imagine Ty could get some use out of this alembic too. Distilling medicines and the like. A vízforralót akarnak csinálni, vagy mi? Proper job. So what exactly do you need for this filter? Nothing but bomb ash will do, says the chief.
Kicsit szefósnak tűnik ez a kollega, de mindegy, nem ítélkezünk. Amúgy konkrétan valami víztisztítót akar csinálni. Jó. Aha. Ilyen bombaszörnyeket kell lőjünk, és akkor abból ki kell nyerni az oxigént, és abból csinálnak víztisztítót. Jó. Ez tök bolond. Jó. El kell menjünk vadászni bombaszörnyeket, hogy a félig bolond mérnök gyerek víztisztítót készíthessen. Oké. Ha itt föl kell vennem, akkor ez megint egy szörnyvadász misszió lesz. Jó. Egy kis szörnyvadászat az így jó az elejére. Erre van rövidebb út? Igen, erre megyek. Very deep. Pocó, így van, very deep. Szabi, köszi a cheert, Rage Zone, köszi a 9 hónapot, és Norbert köszi a 31-et, Farkas neked pedig a 11-et. No. Szörnyvadásztábla, hello kicsi mug. Pi. Bomb sighting. Igen. Jézusom, aha. Mondom, hát aki akar itt vadászni, az talál ember. Ez már az SS. Ruins Awakened. Jesus Christ. Azért itt nagyon durva minibosszok vannak szerintem. Na várjál, melyik kell nekem, chat? A bomba, ez kell nekem, ugye? Bomb King, igen. Azt mondja, The Croc Sunbreakben. A bomba király. Oké. Sunbreak. Ó, várjatok, nem tudok most utazni sehova, akkor előbb beszélni kell a main quest kapcsán. Jó, szavatokat ne feledjétek, megyünk majd bombára vadászni. Előbb beszámolunk Ottónak a helyzetről. Otto, how fares the realm? The realm? Oh, she's just fine. As long as you look past the fact storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. Igen, amúgy ezzel, hogy Svájcot leromboltuk, gyakorlatilag az emberiség utolsó mencsvára is elporlat. Tehát, hogy egyébként nem állunk jól, hogyha így a világ státuszát nézzük jelenleg. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply though. Do you have any good news? Well, that depends on your definition of good. All right, fine. What do you suggest we do? Oh no, I'm just a messenger. I'll leave the scheming to those more suited to the task. Could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thoughts on the Egyébként nyilván ugye ne felejtsük el, ezt is említette Otto, hogy a nagybácsink és Mid elmentek hajót építeni délre a szabad városokba. Köszönöm szépen az új feliratkozást, Shakiri, köszi a Prime-ot, és Roli, köszi a cheert. Na beszéljünk a történész asszonnyal, Viviennel, hogy áll jelenleg a birodalom. Jegyzetpapírt előcsed, mese lesz. I'm sorry I couldn't save your home. Vivien is Svájcból származik, úgyhogy bocsánatot kértünk, hogy hát így fölrobbant. Stronger than you think. A few toppled clock towers won't break their spirits. They'll be back on their feet in no time. I hope so. Look at us. Bluer than a pair of bog crabs. Igen, hát eléggé szomorkodik mindenki, mert a célunkat elérjük, pusztítjuk a kristályokat, de hát kőkövön nem marad utánunk. I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine the facts. Na, nézzük, hogy állunk. Azt mondja, hogy... Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. 1, 2,
3, 4. 4 kristály pusztult, 1 maradt, a pofám alatt jobb oldalt a keleti királyságba. Crystals that filled wells and fueled furnaces. Now nothing but pretty shards of rock. Gyakorlatilag, ahol elpusztítottuk a nagy kristályokat, a kis kristályok sem működnek már, tehát egyelőre csak rosszabb a helyzet. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. Mondjuk ezt akartuk, hogy ne szipolyozzuk a kristályokkal ki a mágiát a földből, tehát ez tulajdonképpen sikerült. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear a swift end is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning akashic in droves. And amidst the... Tök jó, ahol nem pusztít a fertőzés, ott a maradék ether, ami kiszabadult a kristályokból, az masszívan manifestálódik, és megfertőzi az élőlényeket, ugyanúgy, ahogy a kristályok közelében is láttuk a bolond akasikus lényeket. Nagyon jó. Eddig faszák vagyunk. Even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. Dalmekia fares little better. Rumor has it, the ministers... A császárság, a bolond vallási vasszigetekiek, meg a mi otthonunk az nullos teljesen. A sivatagi homokosok kicsit jobban bírják, mert a minisztereik ugye élnek, ott csak a titánt öltük meg. The capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Igen, Sid azt mondta, hogy minden rosszabb lesz, mielőtt jobbra fordulnak a dolgok, úgyhogy reménykedjünk benne, hogy igaza lesz. Meanwhile moves in earnest. The Einherjar has been sighted off storm. The world, in short, is in chaos. Még a keleti királyság áll a legjobban, de káosz van a világban. Nothing but a castle of sand. To be washed away at the whim of the waves. Egyelőre úgy néz ki, hogy a civilizációnk a kihalás szélén áll. Yeah! Vidámság! Not my best flourish, but it seemed fitting. The reports I've received are considerably more blunt in their appraisal. Without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves against those who would take what is theirs. Which is only ever going to end one way. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing, but pitchforks and palisades will do little to stall an army's advance. Should the King of Wulu deign to invade, there would be none to stop him. A probléma, hogy ugye jelenleg, hogyha támad keletről Barnabás, Odin, a keleti király, akkor senki nem lesz, aki megállítsa, mivel az összes többi nemzet széthullott. Csak mi tudjuk megállítani. Tehát, hogy kicsit ugye felborultak az erőviszonyok, mert legyőztünk mindenkit, kivéve egy nemzetet. Jó. Tudunk-e már utazni? Nem, még nem. Vagy, bocsánat. Hamari voltam. Nem, egyelőre nem utazhatunk. Beszéljünk a történészünkkel. Hippokratész, Harpokratész, Dionysosszal. Ő ugye kutatja folyamatosan Ultimát, meg hogy mi lehet a megoldás, meg hogy egyáltalán van-e értelme annak, amit csinálunk, úgyhogy megkérdezzük a nagyöreget. Szerintem építsünk egy falat amúgy, igen. Építsünk egy nagy falat. Az mindenre megoldás. Let me guess. You're here about the skies. Is there anything you don't know, Lawsman? Igen, amúgy az ég is megváltozott. As for what has disturbed the heavens, that, I believe, is a question the fallen might be better placed to answer than I. And on the 6th day did the gods tear the sun from the firmament, visiting darkness upon their prideful sons and daughters. But I dare say you remember your childhood lessons on the sins of Zemeckis only too well. Most a Bibliából idézett nekünk a bácsi.
that Ultima was one of the gods responsible. Well, he has certainly exhibited powers that we mortals would associate with the divine. There is nothing divine about him. But he wouldn't be the first god of whom that could be said, now would he? Yet for all the fairy tales that tell of the sins, there is almost nothing in the way of actual historical accounts. Had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies have been lost to time. A lényeg az, azt mondja Harpokratész, hogy tulajdonképpen ezekről az isteni dolgokról, amihez Ultima is valószínűleg köthető, történelmi feljegyzés nincs, csak mendemondák. Viszont van egy könyv, amiben lehet valami. Gondolom ezt kell megtaláljuk neki most. You will forgive me, I hope? Certainly not. Because there is nothing to forgive. Even without this journal, you've provided us ample wisdom. Bár elvileg ezek a könyvek elvesznek. Na jó. Nem volt egy nagy adag valami. Jó. Sokkal okosabbak nem lettünk. Mind biblikus történetek és régi mendemondák az istenekről és az eljövendő végről. Hát elég felhős az időjárás. Láttuk, hogy Ultima átrendezte az égboltot. Valószínűleg egyre több ereje van azáltal, hogy mi itten pusztítunk. És minden magunkba szippantunk. Na gond van, mondjad. 3 probléma van. Martha's got a cashie out of gates and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalimil. Lubor says the village was raided by bandits. Mindenhol támadnak a banditák, az átváltozott etherös mutánsok, úgyhogy most gondolom az lesz a melléküldetéses részünk, úgymond így hívom őket, hogy mindenhol a kis felkeléseket, inváziókat, támadásokat vissza kell verjük a néptől. When it rains, it fucking pours. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, hát ez van, hogyha felszámoljuk a rendet és kitör a polgárháború mindenhol. Káosz van. There's only 2 people who can. Jill and I. Let them know we're on our way. Oké. Megyünk, megmentjük a világot a pusztulástól. Lokál problémákat segítünk. Kaptunk 3 helyszínt, ahol felkelések, problémák, támadások vannak. Oda megyünk, és szépen rendet rakunk. Jó. De mielőtt ez megtörténik, akkor most megyünk el vadászni Sunbreakbe. Méghozzá, ha jól emlékszem. Csak a kérdés, hogy az pontosan hol van a Northern Sunbreak. Mit mondott? Nyugodtan lehet amúgy segíteni, meg backseatelni. Megnézem, itt van mellettem a tábla. Bombaszörnyhöz. Tudom, hogy Sunbreakbe volt. Crooks. Mindjárt nézem. Sunbreak, The Croc. Na, hol van a The Croc? Hát Sunbreak az itt van. Segítséget elfogadok. Múr. Itt volt a kastély. Nem tudom, hogy jó helyen vagyok-e. Alul van délen? Northern Sangman, de ez meg Kaer Norvent. Hova portoljak? Biztos, hogy ez a map az? Még ez is Sunbreakhez tartozik. Ja, de ez ugyanaz a lokál térkép. Jó, én hiszek nektek. Gyalu azt mondja dél. Roli, köszönöm szépen a $3 moderátori felajánlást. Nagyon szépen köszi a többiek nevében is, és Zuszka köszi a 4 hónapot. No, Kaer Norvent Gate-től délre, még fel nem fedezett terület, írja Landmine, köszönöm.
KR Northern River Gate. KR Northern Glorious Gate. Ja, itt! Aha! Ez lesz az. Morne Broom. Köszönöm. Szuperek vagytok. Mint mindig. Szuperek vagytok, kivéve amikor nem. Mert akkor gyűlöllek titeket, de most épp tökre szuperek vagytok. Gáz! Így erre. Szevasztok, üdv mindenkinek, aki most esett be. Hello, hello. No holding back. Jaj. Várjál, itt fal van, nyugi. Ja, hogy várja, nem itt van az átjáró. Annyira szarul tájékozódok amúgy ezeken a térképeken, hogy... Csak na. Itt valahol át lehet hussanni. Aha, ez lesz az. Sajnálom, hogy megszüntettem a kombat zenét. Elnézést kívánok. Csá, leléptem. Na. Egy nagy bomba királyt keresünk. Muti a térképet. Jó, hát gyanítom, itt nyíl egyenesen gáz. Azért nagyon eltévedni nem lehet. Milyen fura ez a fényjáték, hogy minden ilyen rózsaszín. Aha. Aha. Ez ilyen boss fightos terület, oda nézzél. Itt lesz a bomba király. Jó nagy terület. You deserve a rest. Halló? Hát ez nem egy bomba, ez egy sárkány, badd meg! Híha! Hát csapdába csaltatok? Na szépen, milyen level 50-es a sárkányát? 33-as vagyok! Hát szerintem nem jó helyre jöttünk! Ez kicsit gond! Hát ide hoztok egy endgame bosshoz! Aha! Hogy lehet elszaladni? Inkább meghalok szerintem! Jó, én föladom! Inkább inkább fölad! Mi az Isten tört? Inkább fejegy! Jó. Jó, egy poénnak jó volt. Vettem a lapot. Nevettem, humoros volt. Oké. Hol van, aki nekünk kell? Vicces volt, tetszett. Én nevettem. Most akkor azt mondjátok meg, hogy igazából hova kell menni. Jó, mindannyian jót szórakoztunk. Hol a Bomb King? Irks! Csap föl azt a Google-t! West Watch. East Watch. Bay Watch. A hídon át és jobbra. Akkor erre menjünk? Legyen így. Dragon's Eyrie-től délre van egy felfedezetlen rész. Dragon's Eyrie. Dragon's Eyrie. Dragon's Eyrie. Aha. Aha. Szóval itt erre gondoltok. I guess. Nagyjából. Köszi! Travel to Dragon's Eyrie and begin heading south. Jó. Kiderül. Át a hídon. Azt megyünk jobbra. Keve hátán kobra. Tud. Támadás, támadás. Megtámadtak. Jaj. Most mit csináljunk? Szaladunk. Ezt fogjuk csinálni. Jó, gondolom, akkor nem itt, hanem a következőnél.
Nagyon szép a paripám, így van. A legszebb paripám van. És akkor itt? Gondolom, mert másfel nem lehet menni. Halló? Imperial Chase, ez az. Az meg jó bevittetek a level 50-es sárkánygyíkhoz. Aha. Egy elhagyatott házikó. Itt ilyen bomba király jellegű az a ház. Látom ránézésre is. Hol vagy? Mutasd magad! Nem mer előjönni. Tudja, hogy megverem. Loot. Na. Na, ez az. Halló? Bomba király! Eszali vagyok. Tám benn laksz a házba, azt nem mond. Halló? Itt lakik? Nem itt lakik. Eddig amúgy nagyon jók vagyunk ma, tehát hogy jó nyomjátok chat, ez az. Nagyon jó. Nagyon jó. Nincs itthon, tehát hogy hagyjak üzenetet, vagy... Ja, aha, itt jobbra is lehet fordulni. Aha, hát ezt nem mondta a GPS, nem itt lakik. Let's go. Itt még bele kell menni a susnyásba. Aha. Aha. Itt lakik ez a paraszt. Elköltözött. Ez a korábbi lakcíme volt megadva. Halló? Bomba király, te vagy az? Az lesz az, milyen rusnya, oda néz. Hello! Na, inas! What we have here. Greetings, Your Majesty. Greetings, Your Majesty, azt mondja. Nice try. Azaz torgálom. Ez nem is nagy boss, nem is úgy írja a HP-ja. Hol vannak barátai? Na szépen vagyunk. Áll. Eréző! Júj! Áú! Elnyomtam a limit breaket, nem biztos, hogy kellett volna, mert úgy bukkangatnak ezek, hogy bettarok. Ez az. Meg van fogva. Még ability pontokat amúgy költeni kell, azt el is felejtettem, hogy megszereztük a Bahamut cuccot, csak most jutott eszembe. Win! Elfáradt a hüvelykújja. Győzelem! Nem baj, bemelegítésnek jó volt. Level 34. Egy lépéssel közelebb kerültünk a sárkányhoz. Your reign is over. Now to collect the ash. This looks like the stuff. Let's see if there's any more. Azt a hanvait kell összegyűjteni a vízszűrőhöz. Kéti, köszönöm szépen neked is a moderátori donációt. Puszi a popótokra, köszönjük szépen. Dark Knight, neked pedig üdvüdv. Szerény hajlékunkban, szevasz. No.
Visszavisszük a bolond embernek. Most akkor vissza a sárkányhoz, hogyne? Hogyne, persze. Már megyek is, ott találkozunk a sárkánynál, jó srácok? Ott ala. Arra is mehetek. Ennél így 35 óra nem volt elég, hogy megtanuljam, hogy mi merre van. Tényleg még egy repurevardot is át kell vegyünk. Hello, kedveském, adjál felajánlást. Így van, kaptunk egy gyönyörű nyakláncot. Köszönöm, kedvesem. Köszönöm. Úgy. All this fuss over a few dark clouds. Na csá! All right there, Sid? All right there, matey. How's that hunt for the bomb ash going? I have it here. Itt van, tetya. Na mit kapok? That's the stuff. And plenty of it, too. Enough to keep the Olympic bubbling away for a good old while. You're a gent, Sid. Let nothing say otherwise. Right then. Let's get this contraption up and running. Mit fog csinálni? Előre félek. Érdekes hangok voltak. There we have it. Ez egy pálinka készítő? The Telemon Alembic. And it works just like the chief said it would. Igen. Very impressive. Says the man who cut down a burning boulder. Speaking of which, I still haven't returned the favor. There's no need. The good it will do for the hideaway is reward enough. Don't be silly. Why don't you let me take a look at that bag of yours? The one you keep your potions in. Reckon I could work some magic on that. Lehet, hogy több potit fogunk tudni magunknál tartani, az lesz a jutalom? Well, we happen to have isolated a substance in our test run of the Olympic that I reckon will make even the toughest lever supple as anything. Thought we might use it to breathe new life into old boots and the like. Save the hideaway a few gil. But I reckon if we slap a bit on your bag, it'll loosen it up enough for you to squeeze in a bottle or two more. Well, it can't hurt to try, I suppose. That's the spirit. Leave it with me. I'll only be a mo. Only be a mo. Ki mondja ezt, hogy only be a mo? Well, what do you reckon? It certainly feels more flexible. Right? Told you. Thank you. I think. No. Thank you for supporting Mid and the rest of us in our endeavors. Without you, we'd never have been able to discover wonders like that stuff I rubbed on your bag. And I'm telling you, there's plenty more where that came from. Megfoltozta az acskót, hogy könnyebb legyen és több férje. Mert nem értem a logikát, de jó. A lényeg, hogy nagyobb lett az inventorink. Kaptunk egy nagyobb hátizsákot. Inventory increased. Éééé! Aha. Azért az nem kis increase. A könnyű healpotiból most már 6 lehet nálunk, a nagy healből 4, és több tonikot is tudunk hordani. WoW! Na ez mondjuk fasza. Ráérzek a jutalmakra? Hát, azért játszottam már pár RPG-vel életemben, még ha nem is olyan végtelen sokkal, de igyekszem. Igen, hát a pluszos küldetések nem sztoriba érdekesek feltétlenül, ez már lejött, hanem azok a gameplayhez adnak hozzá valami újdonságot. A többi quest azok inkább a story questek, a sima felkiáltó jelesek. Ez egyértelmű, úgy nincs több pluszos, ugye? De van még itt egy pluszos.
Többi helyen nincs. Azt mutatta, hogy van itt pluszos. A nagy térképen. Na ez egy árulás, egy dilemma, egy rejtély. Amúgy csak eljövök, veszek még potit. Clive. Igen. Megkaptunk egy nyakláncot. Azt el lehet adni. Igen, és akkor... Konkrétan duplázódott a potik száma, a kicsiké. Ez az. Fullos! Last Elixir, ez egy új dolog. Halálnál automatikusan visszahílel minket. Jó, hát nem szoktunk halni, hogyha nem sárkányról van szó. Egy pillanat, srácok! Addig mindenki kérdezze meg a másiktól, hogy van. Rájöttem, így senki nem fog válaszolni a másiknak. Itt vagyok, Minya. Kiszökött a gyerek. Nem, bocsánat, csak válaszolnom kellett egy fontos üzenetre, itt vagyok. Kiszökött a gyerek. Bocsánat, srácok, ne haragudjatok. Jaj. Idióták. No. Szabadon volt, kiszökött a karámjából. No. Kérdés, hogy hol van most ez a pluszos küldi? Lehet, hogy a Clive-nak az asztalán van a... Mert itt van ugye, vannak itt ilyen leveleink. Mi történt? Most mondtam el 12 másodperce. Az élőadás gyönyörei, soha nem tudsz semmit időbe közölni. Igen, itt sokan írtak nekem, hát ez amúgy nagyjából egyezik a valósággal. Tehát minden levelet olvasok, igen, Blackthorn. Na várjál. Azt mondja, igen, ez a Blackthornos sztori ugye, hogy bénító depresszióba esett a bőrmívességtől. De még mindig valami baja van. Na. Blackthornnak még mindig a Kovácsnak valami gondja van. Réka, köszi neked is az $5 a modik részére, hogy így szépen mondjam. Red Hunt köszi a Prime-ot, Samicu üdvít köztünk, és Fruzsi köszi a 22 hónapot. És Krokika köszi a 75-öt. No, akkor folytatódik ez a Kovácsos sztori. Blackthorn, do you have a moment? Not really, no.
Egy ilyen 15 órája kezdtük el. Mondd el, mi a baj, Blackthorn, te kis morci? Even after learning the trick of that cuirass. Is there something else weighing on your mind? Perhaps sharing your thoughts might help. Mondd el nekünk. That bastard's like a dog with a bone. Mi nyomja a lelked? Still, you got a keen eye, I'll give him that. He's just, well, Karen showed me something I've never seen before. Azt mondja a Kovács, hogy Karen, az öregasszony, akitől a potikat vesszük, mutatott neki valamit, amit még sosem látott. And that was A sword. Ja, egy kardot. Odd-looking thing with a... Egy pallost. Egy hatalmas pallost mutatott. Single-edged blade. Bocsánat. The metal itself wasn't anything to write home about, but fuck me. The edge on it. You could slice a man clean in two with a weapon like that, and he'd be halfway home before he even realized he'd been cut. Egy ilyen szuper éles kardot mutatott neki az öregasszony, és nagyon lenyűgözte. So that's what's troubling you. No. Not troubling me exactly. More distracting. Can't stop thinking. How do you get an edge that sharp? It's Följebb driving húztam me a széket. And if you knew how to do it, we could arm the curse breakers with even better blades. That's about the size of it, yeah. I'll see what I can find out. Sharper swords are always welcome. And we can't have our master blacksmith being distracted. Mondjuk alapvetően You're a soft touch, you nekem know ez that. öröm, hogy I can't say I'm not grateful for it. ilyen dolgok miatt depressziós a Kovács, hogy hogy lehet még élesebb kardot csinálni, mert akkor még élesebb kardjaink lesznek. Jó, hát megkérdezzük az öregasszonyt, hogy honnan volt ez a nagyon éles kard. Gondolom el kell menni megölni egy bosst, és akkor lehet, hogy tudjuk tovább upgrade-elni a cuccainkat. You're looking well, Karen. What do you want? Out with it. I want to know about the sword you showed Blackthorn. Running around after him again, are you? I suppose I am, yes. But I need to help him find out how to work an edge like that. Little wonder, I suppose. There's not many like that make it as far as the twins, and those which made it nice and easy finding a buyer. Can you tell me who bought it? Azt akarjuk megtudni, hogy ki vette meg a I kardot. think I tell people who my clients are. Suppose you're not likely to go nicking him off me, are you now? Fine. If Lord Ignat's the man you want, Lord make him Ignat. bloke. Collect, and he's got more money than sense, which I reckon he'll still be at the inn in Dalamil. Jó. Thank you, Karen. Oh, and he's a touch eccentric, if you take my meaning. I appreciate the warning. Valami gazdag dalmáki kollega vette meg azt a kardot. Úgyhogy meg kell találjuk Ignácot. Dalimilben. De Dalimilben most éppen főküldetésünk is van, nem baj, összekötjük a kettőt, akkor így nyomjuk. Ugye a főküldetésünk az, hogy a helyi zavargásokat szüntessük meg, úgyhogy akkor megyünk oda. Jó. Na majd a kocsmába kell bemenni, megkeresni ezt a vagyonos embert, aki megvette a szuperéles kardot, de egyelőre le van zárva. Gyanítom, hogy a főküldetés miatt. Úgyhogy először akkor megnézzük, hogy mi itt a probléma. Megkérdezzük az öreg Aladint. Visszajöttünk hozzá. Sid, your new companion appears much more formidable than your uncle. Jobban tetszik neki a mostani kompániánk, mint a nagybácsi. Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, Clive has told me much about you. Biztos sokat meséltünk róla, igen. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Any idea where they went? Banditák támadták meg It's a őket. big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? Balhé van! As if by magic. Szituáció. Let's just say we've
yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the desert hare has limits. Perhaps we could talk to them. Nagy balhé van itt a falun belüli frakciók között. A kocsmárosné aranyvirágék, meg a Kovács Janikáék veszekednek. Jó. Ha főszámoljuk a helyi balhékat, meg kinyírjuk a közeli banditákat, és minden rendben lesz. Halló? Ne balhézzatok már állandóan! Mert megverek mindenkit. Mi van itt? You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? We're better off using that coin to buy food and supplies if we and you cannot. Azon veszekednek, hogy béreljenek-e föl zsoldosokat, hogy a banditákat legyőzzék, vagy ne. Mi van, ha visszajönnek? Na, csak veszekednek a városlakók, hogy oldják meg a gondokat. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Milyen kínos, csöndes szembenézés volt, kérem. A helyi néptánc egyesület oszlopos tagjai nem értenek egyet. What's he doing here? Sid and Lady Jill. Honnan ismerjük ezt a Viktort? Sid barátja volt Viktor, később Clive. Nem emlékszem rá, de... What brings you here? I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalimil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Túl sötét van, azt megbolondulnak a naphiánytól a sivatagiak, nem tudnak lebarnulni. Vége a természetes szoláriumnak, és mindenki idegbeteg. Perhaps we can find a solution to Dalimil's problems. I hope so. Na jó. Összebeszélünk mindenkivel. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid, but if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. De most bazzeg, hogyha nem értem, miről beszélgetünk. Ha elmegyünk, levágjuk a banditákat, akkor nem fognak veszekedni az emberek azon, hogy állítsuk meg a banditákat. Most az a problémájuk, hogy balhéznak a lakók, mert mindenki szerint máshogy kéne megállítani a banditákat. Hát ide jöttem, levágom az összeset, az minden megoldódik, nem? Zsotyesz, köszi a subgifteket, és Dogi köszi a 25-öt. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Well, if it were my name... Ha meg csak arról van szó, hogy veszekednek az emberek, és mindenki idegbeteg, akkor tartsunk egy rohadt nagy fesztivált, mindenki mocsok részegre issza magát, és kibékül. Tudjuk, hogy működnek a férfiak az alkohollal. Láttuk a How I Met Your Mother-t. He'd let them choose for themselves. And be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. And that would be?
To pool our resources and save the city ourselves. When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. Ez addig a legjobb küldetés a játékban. I'll speak with Natalie. Kicsit Fable flashback, igen, Hirx. Csak ott kicsit a gameplay szempontjából ezek fontosabb dolgok voltak. Faces are not well known in this town. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. Play along. What he means to say is yes. Az a terv, hogy a két vitatkozó felet kibékítjük, kétségeket ébresztünk a saját ötleteikben, hogy egy közös ellenség ellen összefogjanak, és ahelyett, hogy a saját megoldásaikat kritizálnák, a banditákat gyűlöljék. Ah, here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane? Most jól átbasszuk őket. Azt mondjuk nekik, hogy Jill egy zsoldos hadsereg vezetője. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true as the crystals cracked? Nobles came and claimed every last one worth his salt. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. Well, Conrad, are you saying that Dalamul's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. Jó. Elmondtuk annak a frakciónak, aki zsoldosokat akar fölbérelni, hogy amúgy mi zsoldos vezetők vagyunk, márhogy Jill, és totálisan nincsen elég zsoldosunk, szóval a zsoldosok szarok, szóval oldják meg a maguk erejéből a problémát. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the creek. And there's a brightest reason why I had candle you do the talking and not Sid. Well played, my lady. Jó, és most elmegyünk a másik frakcióhoz, és nekik is hazudunk valami mást, hogy ők is a saját megoldásukat hülyeségnek higgyék. És mindenkit rá fogunk ébreszteni arra, hogy saját erőből le tudjuk győzni a banditákat. És akkor egyesül a falu a banditák ellen, és legyőzzük a banditákat. Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Kicsit biblikusan van fölépítve ez a játék, nem? Hogyha belegondoltok. Szóval az epikus és fontos pillanatok között egy kicsit szenvedni kell, hogy megérdemeljük a megváltást a végén. Lord Underhill, at your service. Underhill? I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the... Igen, ugye ez a néni, ez azon vitatkozott, hogy ő azt mondta, hogy ne költsük zsoldosokra a város pénzét, hanem vegyünk belőle enni, mert hogy itt a világ vége. Úgyhogy neki most azt fogjuk kamuzni, hogy mi ilyen távoli kereskedők vagyunk, és üresek a raktáraink, nem tudnak enni-venni. Jobb, mint a Mónika show. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have if our humble town is to endure not only this hardship,
but those that are certain to follow, we must stand united. Jó. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. Jó. But you needn't have gone through this charade. Jó. Annyira látszik ezen a játékon, hogy MMO fejlesztők csinálták. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Jó. Szóval egyesítettük a falu népét, most már mindenki egyetért abban, hogy a legfontosabb, hogy saját erőből egyesüljenek és megvédjék a falut a banditáktól. Úgyhogy most már mindenki azonos véleményen van, úgyhogy jó, megverhetjük a banditákat. De mielőtt megverjük a banditákat, most már bemehetünk a kocsmába, és intézhetjük a küldetést a karddal a kovácsnak. Ugye elvileg itt van valahol a gazdag ember, aki megvette az éles pengét. Tényleg a pontokat elfelejtettem, cinematik után szóljatok már ám. Pardon the intrusion, but... Out! Get out! I paid for these rooms so I wouldn't be disturbed. Leave me be! Please, allow me to apologize. Igen, fölhívták rá a figyelmemet, hogy egy hülye picsa ez a gazdag csávó. Nem szereti a vendégeket. Radim! Get rid of the filthy oaf this instant! Very good, Lord Ignác. Lord Ignác egy pöcs. Would you mind stepping outside for a moment? Zavartuk a friss levegőjét. Elrontották az estéjét. A kedves bácsi segíthet nekünk. I'm sorry if I've caused you any trouble. That? No. He's been dispossessed of his luggage, you see. Oh. I don't suppose a certain blade was among the stolen Ellopták a items. cuccait Ignácnak, azért ilyen hiszt is. It was purchased from a merchant friend of mine. Ah, you know Lady Karen. Yes, I'm afraid. És ellopták az új kardját is. And I'll retrieve Lord Ignac's luggage. You have but to state it. I want an audience with Lord Ignac. A condition I would be a fool to refuse. I suppose you saw where the thieves went. Visszaszerezzük Lord Ignácnak az ellopott cuccait, cserébe megengedi, hogy beszéljünk vele. Mean that I know where you might find them. The bandit's bed. Every ill-gotten coin in Dalimil is said to pass through that disreputable corner of the Valcroy. And that's where I'm heading. I shall speak to Lord Ignac in your absence. That will be very kind of you. Farewell, and best of luck. Igen, visszaszerezzük a cuccait, cserébe megnézhetjük a hatalmas pallosát. Jó, pontok. Kösz. Abilities. Azt mondja, hogy... Mit kaptunk Bahamuttól? Azt mondja... A körös képesség, hogy tudunk repkedni. Ha jól látom. Ja nem, hanem hogy tudjuk törteni a megaflert. Aha, ez egy ilyen nagy... Hát az amúgy elég jó. Igen. Ez a képesség, ez is így. Hát automatikusan üti a mobokat. És ez meg... de jó. Gyújtó tűz. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy a sima tűzeseket lecseréljük erre. És használjuk Bahamutot. Legyen így! Na figyeljetek ide, matematika következik. Ezt visszakérem, igen. Meg ezt is. Igen, meg ezt is. Ez az. És... ezt, meg ezt, meg ezt. Főfejlesztjük, és akkor maradt is pontunk. Abból itt a garudás cuccot kimaxolom, és akkor a zöld az meg van furra. Tökre jó. És
És. Hát... fejlesszük akkor ezeket az újakat. A bahamutosat. Jó. Így. És akkor 800 maradt, abból meg nem tudunk költeni. Oké. És akkor berakjuk az 1-es helyére Bahamutot. Úgy. És akkor Bahamut, Garuda, meg a Titán. Ez a buildünk. Így. Jó. Na. Akkor Ignác bácsi hatalmas pallosáért már nyargalunk is. Arra nyargalunk. Jó messzire nyargalunk. Új képességeket nem veszünk ki, hanem a meglévőeket fejlesztjük. Azok közül nem volt, amire futotta volna. Csak újat tudtunk volna venni. Az ability masterelése nem ad már több damage-et, csak annyit, hogy átrakhatod más iconhoz őket. Mi tényleg? Annyira hanyagoltam itt az RPG elemeket, mert olyan irrelevánsnak tűntek. De mi, hogyha masterelem? De azt honnan kéne látnom, hogy mit ad amúgy, amit tovább fejlesztek rajta? Csak tudom lokkolni. Ja, ott van, hogy ja, és annyit ad a mastery, hogy át tudom rakni másik iconhoz. És akkor az mit segít? Az annyit segít, hogy a körrel való képességet azt tudom használni? Na jó. Mondjuk itt vannak az ultik is, a Super Kamehame, meg ezek. Viszont akkor fölösleges ultizni, hogyha nem akarom átrakni. Aha. De amúgy nem akarom átrakni, mert jó ez. Csak akkor fölösleges masteröljem. Hát akkor elég egyet rárakjak. Mindegyiknél csak azt adja? Na, ez tök jó, köszi. Na és ennél is azt adja? Nem. Nem, a körnél megéri felhúzni. Aha. Jó, viszont akkor ezeket se kell masterölni. Hanem csak egyet kell rárakni. Így. Akkor ezt lehet. Ez a körös cucc. Így. És akkor maradt 3000 ponton. Mire költsem? Hát annyit lehet, hogy kivesszük az erősebb képességet. Mondjuk a limit break-et tudom fejleszteni, az jó. Igen. Ja, igazatok van. Jó. Legyen így. Bár még így is maradt egy 1000-esem. Furán lett kitalálva amúgy az RPG rendszer. Eleve fura ugye, hogy így van egy csomó képesség, de hogyha megveszem ezt, akkor ezek tök fölöslegesek, mert nem tudom őket használni, de azok meg eleve megvannak. Azt lehet csinálni, hogy lecserélem őket. Na mindegy. Ezek már csak ilyen OCD-s dolgok nálam inkább. Ja, hát azt csinálhatjuk egyébként majd most már így, hogy minden pont megvan, hogy így valamelyik képességet kivesszük az 1000-esek közül, és akkor megvesszük a drága ultit. És akkor majd azokat használjuk. Így változatosság szempontjából jó lehet. Legalább akkor másokat is megnézünk. Amúgy meg nyilván, hogyha így rámegyünk, és eltöltünk vele hosszabb időt, és akkor így elkezdjük cserélgetni, akkor így ki lehet maxolni. Hogy na, melyik kombók a legjobbak.
Ha nézzétek, itt már terjed az Eater fertőzés. Az tök jó, hogy így a sima mapon is itt van. Hogy itt már az enemik ilyen mérgezettek. Majd megnézzük, majd szarakodunk vele. Én mondtam nektek, hogy ma ez egy csilladás lesz. Hát jó messzi vannak a banditák. Na, ott a földből másznak elő a skorpinyó szökevények. Hagyj békén! Küldetésen vagyok. Na, hello fiúk! Hol van Ignác bácsi hatalmas pallosa? Szegöröljük a nagyfiút. Na mutasd Bahamutot! Hányok! Olyan rohadt nagyot nem rak. Annyit nem is szegöröl. Mondjuk legalább én látástól Mikulásig tudom nyomni. Jó, muti a másikat. Staggered. Még nem lőttem meggyőzve. Mondjuk elég sokáig tudom így nyomatni a tüzet, hogy rohanjál meg. Áó. Ez meg mondjuk így rajta marad sokáig, ez faszal. Ez folyamatosan nyomja bele a stagger damage-et. És ezzel a körrel, ezzel törtöm így a megaflare-t. Nézzétek, ott bal fölül. Megaflare 1. És még egyet rá kell nyomjak? Aha. És akkor az is küldi az áldást. Jó, ez amúgy fasz, csak ki kell tapasztaljam. De ez kicsit úgy működnek Bahamutnak a képességei, hogy az elején elnyomjuk, és utána átváltunk a többire, ezek a fénykarikák meg szétverik automatikusan az enemiket. This must be Ignac's luggage. Nothing seems to be damaged. All right. Let's get it back to Dalimil. Aha, dodge-olok, akkor gyorsabban tölt. Okés. Aha. Okés. Még el kell sajátítanom a harcrendszert. Na, de megvan a kard. I hear I have you to thank for the return of my effects. What shall I call you, my good man? Wyvern. Glad to make your acquaintance. A formidable name indeed. Nagyon hálás nekünk, Ignác úr. Wyvern, I appear to be in your debt. Redeem here tells me you wished for an audience. A few moments of your time should suffice, yes. You're a peculiar fellow, Wyvern. Master Wyvern was wondering if you could tell him about a certain single-edged sword you recently Na és akkor most kikérdezzük a kardról. Oh, a true work of art, that one. Karen drove me hard on the price, but I would have sold her Radim here to get my hands on that sword. It was made in the Outer Isles and is used exclusively by the practitioners of a unique school of swordsmanship. They believe no combat should ever exceed a single strike. Each sword is made for that one perfect stroke. There's a brutal sort of beauty to it, really. Azt mondja, hogy ez a kard, ezt a kardot különleges technikával készítették, különleges technikájú kardvívók, akik abban hisznek, hogy egyetlen csapásig kell tartania egy ütközetnek. Tehát gyakorlatilag egy katonát vett a kollega. But how do they hone such an edge? Fine question. Why, they use a whetstone, of course. Whetstones, rather. But it is the final stone which lends the blade its legendary sharpness. A mineral quite foreign to this great realm of ours. And that is the key. Wyvern, it occurs to me that my little lecture is hardly equal to services. És egy különleges
Mi a whetstone magyarul? Hát a kő, amivel élezik a kardot. Szóval egy különleges kővel élezik a kardot. Fenőkő, köszönöm. Thank you. Pardon the intrusion, my lordship. So it is. I am locked in bitter competition with a rival collector of curiosities. I am one step ahead of the unscrupulous scoundrel. And there are many other collectors out there. Too many to count. And is a perennial thorn in my side. Jó. I can imagine. Farewell, Wyvern, may I redeem! Jó. Örültem a találkozásnak, köszönöm szépen, gyűjtögető kollégám. Köszi a segítséget. I think his lordship is rather taken with you, Master Wyvern. Coming, my lordship. Na. Most már el tudjuk mondani otthon a Kovácsnak, hogy egy különleges fenőkővel készül ez a katana. Egy különleges kardforgató kultúrában. Úgyhogy most már remélem, akkor meg tudja fenni a mi kardjainkat is majd. Jó. Kaptunk egyet ebből a különleges kőből a bácsitól. Hazavisszük. És utána jövünk vissza egy másik adag banditát is elintézni a városnak. Szevasz, Blackthorn. Ide nézd, mit hoztam. Sorry for the wait, but hopefully you'll agree it was worth it. You learned something about that sword then? I did better than that. Whetstone. Gyönyörű. Yes. But not one Egy you másik find földről everywhere else, származó dear. ő. Na most ezzel olyanokat fog élezni, hogy beszarsz. Jól elmeséljük neki a történetet, a titkos kardforgatókról. One hit and all done, eh? Might not be so bad if all you ever fought were duels. Good luck on the battlefield. Even so, is there some way it could be used to give the curse breakers an edge? I think so, yeah. But there'd be no replacing this little rock once I worn it down to a sliver. I reckon we get a dozen swords from it, if that. Swords that the curse breakers wouldn't know how to wield properly. Nah, no point trying to copy that thing. But finishing our blades with a whetstone this fine. Now that's something to consider. Mivel csak egy ilyen kövünk van, ezért nem tudunk legyártani vele mindenkinek ilyen éles kardokat. De egy kicsit azért tudjuk használni, hogy a miénket fejlessze. Then fallen masonry, eh? Just imagine it. Good Valesthian steel with an edge as sharp as any found in the Outer Isles. I won't make a copy now. I'm sure the curse breakers will be delighted. Just don't push yourself too hard. Don't you worry about me, sunshine. I've been working day and night since I was half your age. Hey, thanks, Clive. I mean it. Aw, szívesen. August 2. You'll be happy to hear you said that. And I'll see that my debt to you's paid. You come and find me when you've got the materials. Right? I will. Quest complete. Na most akkor új kard receptet kaptunk ezáltal? Excalibur Design Draft. Így van. Te! Excalibur Recipe Unlocked. Bam! Na. Azt mi kell hozzá? Gondolom meg kell lőjem a sárkányt. Mi? Rohadjál meg! What do I owe the honor? What do you want? Ott van Excalibur. Grimalkin Hide és Verright, vagy Verright. Grimalkin Hide. Na az vajon mi bű van? Hát amúgy szarabbak a statjai az Excaliburnak, mint a jelenlegi fegyveremnek. Haló? Ezt korábban kellett volna ezt a küldetést megcsinálni. Igen. De ja, bossból van a Grimalkin Hide, mert ott van a jele. A Grimalkin bossból van. Mert szarabbak a statjai az Excaliburnak.
mint a mostani kardomnak, úgyhogy hát képzeljétek el, hogy ez így epikus, de amúgy nem. Jó. Hát köszönöm szépen az információt, kedveském. Köszönöm szépen. Mehetünk vissza. Nem baj. Képzeljük el, hogy minden jó. Azért jó hangzott. Na. Szóval, csata. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to... Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Megvannak a banditák. Technically, it would be the bandits who found my scouts. All of them. Támadják, jönnek a banditák. Nagy erőnk. They don't just want food. Nem kell nekünk érte menni, tök jó. Pártkarokkal várom őket. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in two groups, one from the south and one from the desert. In a move doubtless intended to stretch our already gossamer thin defenses. Very well. Ez akkor valami nagy verekedés lesz? But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight together. Jó, és akkor ezért kellett egyesíteni a falut, srácok, ezért kellett mindenkivel jókat beszélgetni, mert két irányból jönnek, az egyik irányt mi intézzük, a másikat meg az egyesített városlakók. Mistakes I concede are high. That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. Jó. Háború! Na gyerünk. Gyerünk, Jill! Mi tartjuk az északi frontot. Na várjatok. Azt mondtátok, hogy dodge-olni kell. És akkor... Aha, Mega Flare 2. Üssén valaki? Jó, azért félek. Üssél? Már 3. Már nehéz a perfect dodge-ot beadni. Jó, 4. Jön az égi áldás. Hello, fiúk! Én perselek mindenkit. Milyen range-et kaszt lettem gyakorlatilag. Nagyon jó. Tehát így nincs is időm más csinálni. De mire ezt betöltöm, üssetek már! Igen, ez így amúgy nagyon epic, csak nagyon lassú. De amúgy ez így jó, hát mágus lettem. Más nem is kell használjak, csak ezeket. Nézd meg, hát így nyomkodom CD-re. Bum! Ez ilyen beszélgetős kaszt így Bahamut. Fúj! Nem támadol, nem, visszamenjél. Igen, de az egyes szintet be kell vele várni, addig nem lehet használni. Amúgy érdekes, mert más koncepció, mint a többi.
Közben amúgy akkorákat kaptam, amíg itt kísérletezgetek. A szultán. Csak most néztem a nevét. Igen, mondjuk bosszokra jó. Igen. Meg nem, közben azon gondolkozom, hogy tényleg úgy fog ez jól működni, hogy ezeket a képességeket fölfejlesztjük, és akkor egyet-egyet így kombinálunk. Ez majd akkor lesz jó, hogyha unlockolunk még, és akkor tudjuk kombinálni őket. The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Amúgy jó, most már így kezdi megmozgatni az RPG-s agyamat, hogy így buildet építsünk rá. Meg hogy lehetne ezt ügyesen használni. Ahogy nézem, győztek a városlakók is a másik fronton. Hiába évődnek itt. Natalie, I owe you an apology. Jó hosszú volt a csönd. Without you, there would have been no line to hold. Kibékültek. You saved us, Conrad. We all saved Dalimil. Ez az. Hát látjátok, a háború kibékíti az embereket, ez a tanulság. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. The plan worked, Sid. Ez az. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. Köszönöm szépen. I'll take that as a compliment. Jobban harcolok, mint színészkedek. Igen, amennyire mondjuk a felszerelések RPG rendszere gyenge a játékban, ezek a képességek amúgy így jónak néznek ki, ha így belemászik az ember. Csak ezek is mire megnyílnak, hogy így lehessen gondolkozni, hogy átrakosgatod, az azért idő. Na, Dalimilt felszabadítottuk, úgyhogy mehetünk a következő városba. Vagy megyünk az otthonunkba, ugye Mártához, de lehet, hogy én azt hagynám utoljára. Vagy megyünk ide Northridge-be, a Sunbreak területre. Kezdjük ezzel. First we find Isabel. Na, itt van ugye Isabel. Emlékeztek Isabelre? Én emlékszem Isabelre, ő itt a helyi lady. Mielőtt rámegyünk Isabelre, most már így megjött a kedvem, ha ilyen molyoló streamet tartunk, hogy van ez a tűz, igen, ez nem tetszett annyira, és akkor ezt levesszük. Ezt. És bazdmeg még kéne pont, hogy rohadjál meg. Amúgy a titán blokkot se kell masterelni, mert nem használom. És kivesszük az ultit. A gigaflert Bahamuthoz, úgy. És ez nem kell. Amúgy a titán képességeit kéne átrakni majd a tüzeshez. Mert az jobb. Mert a titán blokkot nem használom, mert védekezni az ugye luxus. De ehhez még nincs elég pontunk. És akkor berakjuk ezt az ultit. Ehelyett a tűzköpés helyett gigaflare! Ez az. Mondom, ennek ilyen nagyon nagy cooldownja van. Ezt nem is lehet tovább fejleszteni, de még lehet rajta boostolni. De az is csak az, hogy átrakjuk, jó? Oké. Na! Isabel! Madame! Madame Isabella! Megyünk a jányok házába. Ő ugye, hogyha emlékeztek a kurtizán, a futtató. Hát a madám. Illetve ő nem a fő madám, igen, ő de nem ő Isabel. Itt támadnak a szörnyek. Akasikus szörnyek. They've taken so many.
I've lost count. És elkezdték öldökölni a lakosságot. Akashic, but different. Ultima thralls. Ultima szolgálói támadnak. Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. Jó. Már az előőrsön van a madám, úgyhogy megyünk háborúzni. Hát itt ezt a várost most szörnyeg öldökléstől fogjuk megmenteni. Bár kiderül, hogy lehet, hogy itt is balhéznak, úgyhogy először ki kell békíteni mindenkit, majd meglátjuk. Ott a madám már üzletel is a katonákkal, nézd meg. Engem is fel lehet bérelni. Half the garrison's been slaughtered by those things. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days. Kevesen vannak. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do what is right. Kicsit kimossa a katonák fejét a madám, hogy szedjék már össze magukat. Ne hisztizzenek. This here is all we have. What we have left is our lives. Úgy be vannak szarva. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? A katonák befostak. Menekülnének. I'm listening. Na, szépen vagyunk. I'll have a word with him. Philip kapitány próbálja tartani a katonákban a lelket. Ne aggódjon, madám, én megmentek mindenkit. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to consider my need. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. Maradjunk annyiban, hogy a madám annyit mondott, hogy nagyon örül Clive-nak, hogy idejött az igényeit kielégíteni. And perhaps they did. We'll talk to the survivors. Jó. Beszéljünk a túlélőkkel, hogy mi a helyzet. You're a pikeman, yes? What happened? I've got family in more. De Gia hogy beleköhögött a madámmal való beszélgetésbe? Nem tetszett neki. Things found me in the meadow. Leave that to us. Aha. Fényes szörnyetegek támadtak rá a fiatalemberre, azt mondja. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, they came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and... Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed more when... It's all right. Őt meg elválasztották a férjétől, útközben támadtak rájuk a szörnyek. És Mór környékén jártak, úgyhogy tudjuk, hogy arra kell menni. Igen, ugye Mór az a falu, ahol korábban intéztük az eltűnt örömlány és a szerelmes katona történetét. Úgyhogy megyünk oda. Gyere, Ambrózia! Ite! Le kell teszteljem az Bahamut ultimat. Elintézzük itt ultima csatlósait. Pikpak. Még most be kell építenem a rotációmba ezeket az új dolgokat. De valószínűleg úgy kell indítani, hogy bemegyünk a tömegbe, ellőjük azt a töltős meg a flare gyorsan a dodge-okkal, és akkor utána mehet a verekedés a többivel. Jé! Közben... Zsotyesz, megköszöntem a gifteket egy 40 perccel ezelőtt, remélem. Heron, Facsi, Bereja, Ricsi, köszönöm, és Bentuzád üdvüdít köztünk. Nagy erő! Olyan lassan ütnek az enemik, amúgy ez a baj ezzel.
Most itt várjak, míg a hülye AI forgolódik? Nézd meg. Na nézzük azt az ultit. Várjál, nem tudom irányítani. Úristen, ezt valahogy fordítva kell irányítani. Jézusom. Jó, hát ezt még majd gyakorolnom kell. Szépen mellé ütöttük, gyönyörű volt. De azért a csillaghullás adja nekik rendesen, basszus. Meg se tudnak sebezni közben. Aha. Na, amúgy erre a nagyra kéne az ultit használni. Hol vagy? A basszus pont kiforgott előlem a nagy enemi. Nem tudom lekamehávézni. Na gyere! Nagyon az a baj, hogy lassan támadnak az enemik ahhoz, hogy ezt a dodge-olást jól lehessen használni szerintem. Ulti! Nem sebzem, vagy sebzem? Ja, sebeztem, jó. Igen, ezt a Kamehamét a nagy bosszoknál meg kell tartani a staggerre. Végül is jó volt. Jó ez, csak kicsit fura, hogy miközben ugye töltöm azt a mega flare-t, nem tudok támadni, és akkor az elején így dodge-olgatnom kell, mire megütnek. Do you think there are more? There are always more. De jól néz ki. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabel know. Ricsi, köszi a giftet és üdvít, hello, és szia Varemis, cső. You have the town's thanks. Nagyon szívesen. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, my lady. The garrison will be ready. Megköszönték a segítséget, de készen fognak állni az újabb támadásokra. Philip meggyőzte a katonákat, hogy ne csicskuljanak. És meggyőzte a katonákat, hogy elmondta nekik a kapitány, hogy a madám és lányai nagyon hálásak lesznek, hogyha megmentik őket. Hát kinek mi a megfelelő motiváció? I never needed convincing, and the people I love include the ones standing before me. Handsome and chivalrous. Na, madám, hát itt állok. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Milady. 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 Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one.
Nagyon jó. 3 faluból, 2-t megmentettünk, mehetünk Mártáékhoz. Rozáriába, a mi földünkre. Zsír! Éhány, hohány! Mártáz részt. Na nézzük itt milyen helyzet. Azt hiszem innen is azt hallottuk, hogy itt is akasikus szörnyek támadása borzolja a kedélyeket. Őket is megtámadták. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. Mióta elsötétültek a fellegek, folyamatosan jönnek százával. Only a handful made it up here. The rest are still down there now. What do you think, Clive? Elárasztották a vidéket a szörnyek. I thought you'd never offer. Now, where I need you is the Fallen Gate. Let the men know you come to help. We're on our way. Jó, el kell menjünk egy kapuhoz. Az egész földet előzönlötték a szörnyek, és folyamatosan támadják a falvakat, úgyhogy nem megyünk, kipusztítsuk őket. Oda kell menjünk le. Amúgy sztori szempontjából jól meg van csinálva, hogy logikus, hogy így, hogy elsötétültek a fellegek, ultima hatalma növekszik, így egyre több szörny spónolgat szerte a világban, és zaklatják a békés lakosokat. Úgyhogy segítünk azoknak, akik segítettek nekünk, ugye, a küldetéseink során. Úgyhogy ez a visszatérés, ez tetszik nekem. Amúgy igen, maga a pszichológiai hadviselés is okos, hogy elsötétülnek a fellegek, meg minden. Mindenhol ilyen naplemente hangulat van. Clive, wounded. Na! Bunyóidő! Jöjjenek a hídon, oda benyomom a Kamehamét, öcsi! Mehet! Dara! Annyit amúgy nem sebez, amennyire kinéz, nem? Pókok is vannak. Miért mindig pókok? Korrekt volt. Upgrade-eltem-e már az ultit? Nem, de ez az upgrade már csak az átrakás van hátra az ultira, nem? Vagy még egy upgrade hiányzik hozzá? Azt még egyszer upgrade-elni kell. Az még 3000 pont. If you've come to rob this place. You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. How do you know my name? Tudja a nevemet. There wasn't time for introductions. Ó, ők véddel vannak. We're with the Guardians A Guardians of the Flame, tudjátok. Rozária védelmezői. But how did you come to be here? Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Did he? Take your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. Na most miért volt Fade to Black-ja? Hazahoztuk a sérülteket. And to think you took them for thieves. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell.
The Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned. Martha! Trouble! The scouting party's almost at the lift. But they got a pack of Akashic snapping. Az a lényeg, hogy védék megérkeztek, mert gondolom a fertőzés már elérte azt a helyet is, úgyhogy védék itt segítenek az embereknek, de előre mentek megtalálni, hogy honnan jönnek a szörnyek. De megtámadták őket. Nyugi, megyünk! You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. Oké. Megyünk, segítünk védéknek. De mi záporoznak a zégből a szörnyek? Vagy honnan jön a forrásuk? Mondom, lesz valami főnök. Gáz. Azt hittem lemarad Jill meg Porgál. Véd! Jaj, milyen rég petelgettük meg, pedig hát milyen jó fiú, oda nézzetek. Igen, igen, na, ugyan jó. Hát jó van. Véd! Uh-oh. Nincsenek túl sokan. Squire, I need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about... I didn't ask, Oscar. Sir. Sir Wade. Lord Rossfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. Jöttünk segíteni, tegya. We thought we could sneak by them, but we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! Jönnek már? Micsoda technós béka! Hadd lézerezem meg! Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? Ahogy ne tartanánk föl őket, hát kipusztítom a teljes génállományukat, gyerünk! Are you with us, Sir Wade? Always. Always. Then let's do our duty. Igen, nem teknős volt, hanem egy kutya, csak rosszul láttam elsőre, bocsánat. Mintha megmozdult volna a HP-je. Támadjatok! Ez az. Mellé ütöttem a stagger. Vigyázzat, mert józik. Ez az. És most Kamehame! Most azért jobban sebzi. $30,000, helyes. Out. Ow. Nice try. Szép. Mondom, amúgy nagyon jó ez a garudás cucc, hogy egyébként szépen megöl minden kisenemit így körbe, és egyszer csak azt látod, hogy Victory kijelző, mert szépen lassan, akinek neki sem mentél, az meghal az AOE-kba. Is anyone hurt? I don't think so. And yet again, you've pulled me from the flames. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. I see you're all in one piece.
Martha. Mindenki megmenekül. Something wrong. The lookout saw smoke coming from down Eastpool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Nincs még vége. Van még egy horda enemy. Megyünk Eastpoolba. Ha emlékeztek, az volt az a falu, ahol nagyon szerettek minket, meg a családunkat. Ahol a korábbi kiképzőmesterünknek a felesége élt, és lemészárolták őket. Hát ez még nem a végleges buildünk, most így elkezdtünk próbálkozni, hogy mint. Tessék, fast travel-ölök, mert mindig beszóltok, hogy gyaloglok. Úgy. De Eastpoolban nem volt gyors utazó pontunk? Ja, de hogy úton erre kell menni. Azért, mert oda is tudtunk volna portolni. Gondolom az úgy cheat. Ambrosia won't help me here. Ambrosia won't help me here. Dehogy nem. Hát szálljál föl. Arra a szép madárra. Come on. Megérte fölszállni. Goblinok! Goblinok. Elképesztő veszély. 100% veszély. Azt mondom, hogy Kamehameha. Ui! Sétáljatok bele a köpésembe! Áó, pedig dodge-oltam, rohadjatok meg! De ezt, hogy csak perfect dodge-ra adja be, ez tök szemétség. Hello! Egy akasikus csokobó! Jézusom! És több ráadásul. Na, támadjatok? Picsába! Nyugi, megütött! Ez az, mehet! Kamehameha! Forlattak, csak az túl messze van. Mit Torgál elintézi? Puk! Szegény csokobó. Na! Ott a röhögő feje. Az boss volt. Apologies, my lord. Did I miss anything? Only the first round, so wait. Shall we? Hogy ütöttem mellé? Ne repülj el! Most veszettű dodge-olgatok, hogy töltődjön a Mega Flare. Ez az, 4-es. És most kapja az égi áldást, hogy azt megörbálja.
Úgy egyből staggered. Esküszöm, az a legjobb taktika, meg kell várni, amíg a Mega Flare fölmegy 4-esre. Bemegyünk egy csatába, és dodge-olgatok 30 másodpercig. Fölmegy 4-esre, és gyakorlatilag az égi áldás lelövi az összes enemit. Do you see any more? No. I think that was the last of them. Nézni is könnyebb, legalább nem ugrálgatok jobbra-balra a tűzzel. We make for Martha's while we can. What did you find out there? The same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. Thank you. Nagyon szívesen. It was a hard-fought victory. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the Védék rest. itt maradnak. A kocsma könnyen védhető, mert magaslaton van, úgyhogy felkészülnek a következő támadásig, mert itt is vissza fognak térni a szörnyek, de köszönik szépen a megmentést. Jó. Na, aminek lehet örülni, hogy túl vagyunk a lassú részén a fősztorinak. Úgyhogy ki tudja, mi jön most? Na, Véd bemutat. Véd bemutat valakinek. Ki az? Oscar. Hello? It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. I am Oscar. Oscar of House Murdoch. Oscar a Murdoch házból. I was... Ez a izének a fia, akiről beszéltem. Az öreg harcmester, aki tanított minket, akinek találkoztunk a feleségével, ez az ő fia. To where the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother. Ja nem. My father did. A Lord Commander testvérének a fia. Tehát az unoka öccse. Ugye? I am Sir Rodney's nephew. Aha. Hát, jó. Well, go on then. It's not for me to ask him. Mit akarsz, dedikáljam a kardod? If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? A fegyverhordozóm akar lenni. Shield from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I'm a shield no longer. Nor was I ever the finest. Hát lekoptattuk. And spending time in the company of an... Ez a... Nessaj, játszol velem egy 1v1 fortit, létszi? Law hardly seems a fitting education for Bocs, sajnos nem érek rá, hát már nem vagyok shield. Hát egy lázadást kell vezetnem, ugye nem? Tehát nagyon aranyos vagy. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. De nagyon kedves vagy. I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are. Megtisztelő. It's all right. We know what you mean. Így van, nagyon kedves vagy. So much the boy can learn from me, my lord. But a squire. Ne mondj igent. Nem kell a nyomás miatt igent mondanod, Clive. Nem kell a hülye gyerek. And I'm certain Sir Rodney would approve. Jaj, ne. Nem, hát meg fog halni a gyerek, hát ultimával küzdünk, minek neked fegyverhordozó? Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. Ó, basszus. I would not have it any other way. Jó van, Oscar. Fölvettük Oscart. Our friends seem to have things under control. Nagyon jó. Na, Oscar, te vagy a fegyverhordozóm, akkor menjél, sikáld ki a budit a kocsmába, én pedig megyek a bázisra. Ez nagyon fontos a kiképzésedben, mert igen, köszönöm szépen, köszi, hajrá, szólj, hogyha végeztél, jó? És pakolj össze a raktárban, légy szíves. Jó. Lett egy fegyverhordozónk.
a mi egykori tanárunk, akinek fegyverhordozói voltunk, unoka öccse. Kiváló. Kiváló, én azt mondom nektek. Kiváló. Nagyon örülünk. Na. Reportoljunk Ottónak, hogy mindent intéztünk. Megmentettük a falvakat a támadásoktól. És szereztünk reputációt is, kérem a jutalmamat. Eddig az összes használhatatlan volt. 800 ability pont! Azt kérem, mert Kamehamét föl kell fejleszteni. Mennyin van, mutassad? 1900-an van. Még az a 3250-et el kell költeni a Kamehaméra. És akkor azt fogjuk csinálni, hogy a 2 titánosat mastereljük. Igen, és akkor azokat majd átrakjuk egy másikhoz, nem a titánoshoz. Ezt fogjuk csinálni, mondjuk a tüzeshez. Így bizony, dá. Vagy amúgy kivehetnénk ezt az ultit is, nézd meg, mert ez ilyen forgószél. Amúgy én tökre benne vagyok amúgy. Menjünk, ha már ez a streamerről szól, hogy itt buildelgetünk. Vegyük meg! Hát nem spóroltam semmin. Ott ad ide abból is az ultit. Az az ulti nagyon rossz, semmit nem lehet látni tőle. Hát nekem ennél több biztatás nem is kell. Megnézzük. Hát kipróbáljuk, aztán max visszarakjuk. És amúgy mi a tüzes ultia? Aha, az is ilyen AOE pusztító. Amúgy az se rossz. Kivesszük azt az ultin, és amúgy innen áthozzuk az öklözőt. Amúgy az se rossz. Gondolkozom. Jó, vannak itt elképzelések. Ők amúgy tényleg Szidnek az ultiát se néztük meg. Mutassad nekem? Aha. Az elektronos ulti az így fődobod a levegőbe, bim-bam-bum. Pik-puk, pif-puf. Azt nem szerettem, ezt a képességet. Az meg ilyen szódával elmegyes volt. Jó, meglátjuk. Most ki akarom próbálni ezt a forgószelet. Várja, be kell rakni. Úgy. Was wondering when you turn up. Hellos from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right moment? Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the color of a kick in the kidneys 2 days on. So, jó. Minden szar továbbra is. Köszönjük, Otto. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second guess yourself. Igen, hát Clive aggódik, hogy jó dolgot csinálunk-e, mert jelen pillanatban úgy néz ki, hogy fölrobban a világ. Magához tért az öcskös viszont, úgyhogy megyünk a gyengélkedőre. Na, story time, szóval ébresztő. Ébredjen, kezdődik a sztori. Jó, még 2 óra volt, csak figyelem. So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Igen, ugye a kisgyerek volt Ultimának a szolgálója, kis herceg, ezt tudjuk. For his father to take the spear that would have freed him. És hát Dion véletlen a faterját ölte meg, amit ő megőrült. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire Öcskös magát hibáztatja, hogy későn szólt neki. Joshua, what do you know of Ultima? Na, mit tud Ultimáról az öcskös? Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. Nem sokat. 18 years ago,
as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate. It was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Oké, szóval Joshuát ugye kimentette az a jány, akivel ő volt. Vagy lehet, hogy nem ő, de 18 évvel ezelőtt valaki kimentette őt a romok alól, amikor azt hittük, hogy meghalt, és azóta nyomozza Ultimát. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. Tudjuk, hogy sötét tervei vannak Clive-val. Even if that means toppling an empire. És minden áron Clive-ot akarja megszerezni. What possible use could I be to such a creature? That is one of many answers that have eluded me. De azt még nem tudjuk, hogy miért pontosan. I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. All dominants carry within them the might of an icon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. Clive különleges, mert neki nem csak egy elem jutott. Speciális vagy, Clive. Akár csak én. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. A mi képességeink határtalanok, és Ultima erre vár. Why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess? De vajon miért nem tudott még megszállni minket Ultima, úgy, ahogy tette a császár fiúval? Dave, nagyon-nagyon köszi. Sushi és Dave a 2 hónapot is. Nagyon köszönöm. Szegeden Tala. És Neutron csillag neked is. Köszi. I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. Nem vagyunk kompatibilisek Ultimával. Az elménk nem jó. Túl okosak vagyunk. Spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. It is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you. Ó, igen. Most tudtuk meg, hogy Joshban van Ultima. With every setting sun, I feel my strength wane. És minden nappal egyre gyengébb. The Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima. They do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? Joshuának ez nem fog jól végződni, úgy érzem. It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. Joshua. Clive, it's Gav. Mi történt? Gav reportol. Támadnak, Canverre támadnak az akasikok, és ugye ott van a vidéki jány, meg a nagybátyó is. Jó. Megtudtuk, hogy Joshua önfeláldozóan magába szítta Ultimát, de ő se tudja, mik a tervei, csak az, hogy Clive-ot akarja magáévá tenni, de még nem tudja, mert nem megfelelő a teste. És szörnyek támadják a déli szabadvárosokat. Segítenünk kell neki. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav. Gavval bujkál Mid és a nagybátyó. Meg kell mentsük őket. Otto, prepare a lehet, hogy elkészültek már az új hajóval. Exactly where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? That sounds like a question for the map. Ó, igen. Ilyen jó ez a kameraállás. Through Tabor should provide the least trouble. Good. Indulás. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. Joshua is jön.
Mi történt Joshuának a kis barátnőjével, srácok? Aki fekete hajúval? Tudjuk? Elveszett félúton az ostromba Svájcnál? Kimenekült Svájcból. Aha. Vagy a romok alatt van, jó. Thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. Oké. Ott várja őt a jány. Ezért kérdeztem. Jó. Akkor azért jön velünk az öcsi, mert az ő jánya is ott van. Micsoda időzítés. Oké. Gyerünk, öcsi, neked is zsákolni kell. Én megértelek. Mi 33 éve fűzzük Jill-t, úgyhogy... Nagyon helyes. Gáz. Irány a Cross-Jit Echo. Oké. Új crafting cucc nincsen. Potikat kell vegyek? Kell egy párat, mert használtam. Meg kell mentsük midet, srácok. Ő még lehet a C-tervünk, úgyhogy... Csókolom! Nagyon finom volt a kokuszgolyó. Ja, mi? Venni akarok, igen. Eladni van valamim? Nincs. Purchase. Olyan szarul kezelem ezeket a konzolos menüket. 3 poti. 2 nagy poti. 1 buffolós poti. Köszönöm, csókolom! Úgy. Ezen az úton megyünk, és ide megyünk, ugye látjátok, itt az országhatárok jelölve vannak ezekkel a láncokkal. Ide megyünk, ezen az úton. Let's go! Szólni kéne a fegyverhordozómnak, nem? Vajon még mindig a budit sikálja az öreg Oscar? Még mindig a pottyantósba motoszkál? Bocsánat, elnézést. Oj, hát hogy a jó kutya nénki, az a jó fiú. Szerintem inkább csokobón menjünk, srácok. Cloak and Dagger. It's like a dream. The four of us out walking like we used to. Amúgy ez így elég erős team. Joshuával, Jill-lel, Clive-val. Icon parádé. Is a fine scout. If Canville was attacked, she will already have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Gáz, ez a beszéd. Mibe, hogy itt skorpiók fognak támadni. We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it. The echoes have a will of their own. Igen, itt jönnek a lézerkardosok. Sziasztok, hello, üdv mindenki, köszönöm szépen. Ó, de várjatok, meg akarom nézni a izét. Szálljál le gyorsan? Hogy szállok le? Szálljál le? Forgószél! Ó, nem lát. Jó irányba küldtük a forgószelet amúgy. Valakit üt az a forgószél? Ja, ott röpköd egy szerencsétlenem. Üss már! Én várok. 4, ez az, bám! Mondjuk addig dolgoznak a csapattársaink, tök jó. Hui! Jó, hát ez nem volt a lehető legjobb reprezentációja a forgószélnek. Pont egyenemire küldtük rá. A taunt hasznos? De mi a taunt? Amúgy meg se néztem a izé ultit. Hogy tudok tauntolni?
A titán ultit meg se néztem. Az is ilyen nagy főt pukkantás. Hey Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive. Közben Joshua mesél a kis barátnőjéről. Hogy milyen fantasztikus, csodálatos. Jó napot! Ön itt így csokobókat árul a sivatag közepén? Tök oké. Szóval nem tudom, hogy hogy kell tauntolni. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go around it. Az Icon Spell rediző plusz a map megnyitó gomba taunt. Na várj, a map megnyitó az a tapipad. Az Icon Spell rediző az mi? Ja, hogy az R2 map? Várjál már. You deserve a rest. Ja, hogy így. És akkor így elkezdenek ütni a mobok? Na jó, majd megnézzük. Let's go. Ez elég hülye kombináció. Várjál, gyere ide. Time to fight. Ja, aha. Mondjuk így se talál el normálisan. Aha. Aha, és akkor így mutatja felkiáltó jellel. Aha, jó, így se tudom. Jó, mire, ez egy hasznos info, hogy így lehet tauntolgatni a magokat egyébként. Ezt is megtanultuk. Tudunk füttyengetni. Fly, Ambrosia! Fly, Ambrosia, fly! De hát nem tud repülni, csak így verdesik szerencsétlen. We're nearly there. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Na, Tabor városába érkeztünk. Where now, Joshua? There is a residence just inside Igen, the nem, city amúgy gate. tök jó, mert írjátok ti is, ahogy Joko is írt ezt a tauntot. Tök jó, hogy van egy csomó mikromechanika a kombatba, és ennyire részletesen lehet buildet is csinálni, csak az a baj, hogy kurva könnyű a játék. Tehát, hogy amúgy nem értem, hogy miért nincs egy hard mód a játékban, mert az tök jó, hogy vannak ilyen segítő itemek, amikkel könnyebb, de hogy amúgy nem olyan nehéz. Jó, mikor ezt elmondom, utána jön egy boss fight, ami nehéz, de hogy így az alapenemikkel nem nagyon kell variálni, hogy le tud őket győzni. She awaits us within. Jó, menj a sárkányhoz. Jó, nyilván. Igen, elvileg a New Game Plus-ban jobb a nehézségi szín. De hát... Ott a jány. Nem egy beszédes típusú. My Lord Marquis, it is an honor. Na ezt már szeretem. Ez így. I am Yote. Így. Pénteken valaki jön Krúbira. Légy szíves, jó? Tehát nézd meg milyen... Na, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Így. Hát te tisztelet teljes a jány. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Ez a jány, ez tagja az Undyingnak, ami egy szervezet volt a földünkön, egy titkos szervezet, ami a Főnix védelméért felel. Aha. Hát, hogy ez a jány is azért védi Joshuát az élete árán, és követi mindenhova, mert hogy ennek az Undying titkos CIA-nak a tagja. Or more specifically, to its heir.
They have served our family for generations. Évszázadok óta védelmezik a Főnixet. Titokban. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. Ők mentették meg Joshuát. Yotei has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yotei. Jota. Lady Jota. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. Így van, mi tartozzunk hálával. I did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua. Igen. The Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yotei and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloedanites who besiege the cities. Megtudták, mert Joshua nyomoztatott ezekkel az Undyingokkal, a titkos társasággal, hogy bizony Barnabás, Odin király, a keletiek ott voltak Svájc ostrománál, és titokban ők bizniszelnek mindent, és ők jöttek most Canver irányába is. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Thumb. Barnabás. Ő az. Ő áll minden mögött. Bezony! Mindeközben. Na. Canver tanácsa. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Azon vitatkoznak, hogy biztonságban vannak-e a támadásoktól. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? Parlamenti vitát tartanak. Megjött Barnabás király. Meg a kis You must barátja. forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. Nem egészen. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair Azt meg le price akarják for fizetni a királyt, hogy segítsen nekik. Fools. Your ignorance unbecomes you. Ti hülyék. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Hát ő irányítja a szörnyeket. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them and see our guests to the dungeons. Hát szerintem ez nem fog működni, srácok. Enough. Barnabás király elég kemény. Pathetic.
pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. Midet keresi? A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. Azért, mert Clive-val kapcsolata van. See that he is made welcome. Már hogy nem olyan, hanem ilyen. Yes, Your Majesty. És ugye Ultima mindenkit meg akar ölni, akinek... Come, Mythos. Clive, akihez Clive kötődik. Surely the prince's light cannot have sated you. Midet akarja elkapni Barnabás. Gyakorlatilag Ultima meg akar ölni mindenkit, akihez Clive-nak kötődése van, hogy kiölje belőle ugye a tudatát, az érzelmeit, a barátságot, a szerelmet, hogy mindenki veszélyben van, akit Clive ismer. How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. Találtak valamit Ultimáról? Igen, láttuk már ezt a jelet. Ha emlékeztek legelőször, amikor lementünk Phoenix Gate. Phoenix Gate-be. Meg Drake's Breath-ben is. It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant. Even the Undying. Senki nem tudja, mit jelent. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. Aha, az Ultimát jelképezi valószínűleg. Godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects. And while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it. Like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. Igen, tehát itt bejön egy vonal, hogy valószínűleg Ultima egy isten, és az ikonok az ő szolgálói. Ezért uralma alá akarja hajtani az ikonokat, hogy visszatérjen, és ezt jelképezi ez az ősi jel, hogy ott van fölül középen Ultima alakja, alatta pedig az ikonok, de hogy nem minden ikon fogadta be Ultimát, Barnabás befogadta, de Clive például nem. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. Jedi erővel átadta, hogy hol van a bázis, és arra kérte Zsotát, hogy menjen oda a bázisunkra, és védje meg az embereinket. It is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, your grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Jó, ez egy munkakapcsolat, srácok. Kollégák. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote.
Azért ahhoz kell egyfajta kink, gondolom így ebben a középkori rendszerben is, hogy így a szolgálóddal, aki uramnak szólít, meg hajlong, meg téged szolgál, így abban legyél szerelmes. Házi nyúra nem lövünk, így van. Csak ha támad. Joshua egy rendes fiú. Let's find our friends. Jó, hát Dion másképp csinálta. Ő megpuskázta rendesen a szolgálóit. Oké. Szóval valószínűleg, ugye hallottuk a sztorit a nagy kráternél, hogy ugye az ikonok az istenek büntetései. Valószínűleg lehet, hogy annak idején, évezredekkel ezelőtt az emberek Ultima ellen lázadtak föl, és így Ultima hozta létre az ikonokat, csak ott félrement a terv, vagy valami ilyesmi. De lényeg, hogy Ultima valószínűleg az ikonok teremtője, és ezért vissza akarja szerezni az ikonok erejét, és ehhez ugye Clive szükséges, mint test, amiben újjá tud születni. Mit mondott? Mi volt a mondat, amit Joshua mondott? Az I let her go előtt? Nem értettem, de lehet fontos volt, hogy szerelmes. Hello? Cyril. Mindenkit ismer az öcsi. Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Jött reportolni. Yes. Yotei is Gondolom ő is ilyen undyingos kém. Ekkora kémhálózata van az öcsinek, bazd meg, az egész CIA neki dolgozik. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying. Ő is ilyen undying. Charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix, and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with over... Milyen jól neveltek Joshuának a szolgálói, végig mondják az összes titulust, meg minden érted, tehát az öcsi az itt nagyon rendet tart. Seeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Teljes assassin hálózata van. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem. Nagyon jó. Will it? Szereztünk egy kisebb assassin hálózatot a lázadáshoz. And we but the shadows that quicken in his radiance. De deep. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Pray accept this token. Kaptunk egy ilyen assassin kitűzőt is. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. Na így most már az asszaszinok megmutatják magukat, ha látnak. Szerintetek valaki számolta, hány ilyen kis kitűző lehet Clive-nak a melkasára tűzve most már? 8-10 van szerintem. Na jó. Irány Canverbe. Cyril seemed very... You certainly keep strange bedfellows, Joshua. Igen, Joshua, elég creepy követőid vannak. Azt kell, hogy mondjam. Igen, cserkész jelvények. Faster! Na. Elpacigolunk a déli városokba. Meg kell menteni Midet. A C-terv is legalább annyira fontos, mint a többi. Jó, megverem az orkokat. Na, ha ilyen szépen kéritek, megverem az orkokat. Repülő orkok!
Üss meg! Ez az. És ott repkednek, bazzeg, mióta? Jó. Azért szintet váltottunk ezekkel a képességekkel, úgy érzem. Ez fun, ez a forgószeles ulti. Let's go. Run like the wind. Szárnyaj, mint a szél, Ambrózia. Anna, köszönöm szépen a $10 a moderátoroknak. Nagyon szépen köszi. Nesta a cheert. Régóta tervem volt már egy PS, de ennek a játéknak köszönhetően az Xbox mellé végre került egy PS is. Nice! Szép! Köszönöm szépen, és Supek és Zsedi, nektek is köszi a támogatást. Hello, orkok! Clive. Smoke. Aha. Is the city fallen? Canver füstöl. Hát Barnabás megjött. De vajon hol van Mid és Gav? Reméljük nincsenek bajba. The free men are still holding their own then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. Van egy találkapontunk. We should hurry. Oda kell menni. És mi lehet Oscarral tényleg? Oscart ide küldtük? Annyit faszkodtam, ez az én hibám, belátom, hogy nem emlékszem, hogy Oscarnak igazából mit mondott Clive. Na jó. Ez itt megint izgalmas lehet. Irány! Canver városa. Sounds like thunder. Hagymás chips. Az a jelszó, ezt mondta. Mindig hagymás chips a jelszó. Ezt jobb, ha tudjátok, ha egyszer baj lesz, vagy titkos találkozónk van. Ez a jelszó, hagymás chips. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Ott van mindenki. Tényleg a nagybátyót el is felejtettem. I knew you'd come. Most komolyan Jill-t üdvözlöd először. Jó, jöhettek együtt ketten, nekem az is jó, nem válogatok. Is that who I think it is? Yes. Ott a gyerek az otthon, az a gyerek, akiről gondolom, hogy hát gyere ide képlemre van, Joshua. Hol légyél van még? Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Üdvözöllek itt köreinkbe. But everyone calls me Mid. Midadul vagyok. My lady. Hey? Joshua. Mit tanítottam neked a béta hímségről? Ja, semmit, mert gyerekként elválasztottak. De jó, Joshua, ha túl vagyunk ezen, és megmentettük a világot, elmegyünk sörözni, és bátyádként elmagyarázom neked, hogy nem csajozunk, jó? Mindegy, a szándék a lényeg. My boy. Jaj, de hülye vagyok, tényleg, ők se látták egymást. 1000 éve. It's really you. I never thought I'd see the day. Hát igen, ugye, hogyha emlékeztek, a nagybátyánk is nagyon hibáztatta magát, hogy nem küzdött a ország felbomlása meg a gyilkosságok után, úgyhogy nagy megkönnyebbülés neki, hogy Joshua él. Neki is.
Nagyon jó fej, Byron nagybátyó. Béla bácsi. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in Legtöbb their embert village before megölték, the és horde céllal arrived. jöttek ide. Some in the merchants' district to the west, and a few Tudjuk, others on midért the far jöttek. bank. Néhány túlélő még küzd. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. Hát írtsuk ki az akasikokat gyorsan. We need to find them. Van tornádó. And quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Ketté válunk. Remek ötlet, ez mindig bejön a filmekbe is. My brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Aha. Even if we do reach the Mindjárt survivors in kész a hajó. time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. Oké. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Megkérdeztük Midet, hogy áll a hajó, és azt mondta, hogy hát figyeljél már ide, összekupálom neked egy pár órát, még azért adjál főnök, de már mindjárt kész van hónap után, jövő hét mindjárt sem. Úgyhogy ő elmegy, megcsinálja a hajót, hogy legyen mivel elmenekülni, hogyha megtaláljuk a túlélőket. Think I can manage that. I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe. Gav meg nagybátyó meg vigyáz rá, amíg összeszereli a motrot. Shall we then? And you keep Clive safe. És ez a jó fiú meg velem jön. Jill meg Joshua meg mennek másik úton. Jó. A terv hibátlan. Béla bácsi, Mid a vidéki és Gav befejezik a hajót. Clive és Torgál az egyik csapat menekültet szabadítja ki, Jill és Joshua pedig a másik csapatot. Na gyerünk! Ruff! Jó fiú, megtalálni a túlélőket. Verekedés idő. Üte, hát ott írtják rendesen. Joli, köszi a modoknak a $10. Nagyon-nagyon köszi. Na hello! Várjál, hogy csinálom ezt? Szünet, úgy, most gyertek ütni. Így. Mehet. De na, bassz meg. Még egyszer. Kicsit ciki volt, nyugalom, semmi baj. Ez az. Még egyszer. Na jó, nincs erre idő. Kezdhettem volna ezzel a forgószéllel is tulajdonképpen. Az FPS-nek jót tesz ez a forgószél, amúgy úgy érzem. Áu. Ilyenkor bezzeg üttök, amikor nem kéne. Ez az, 4-es, durran. Stagger, ulti.
Győztünk. Jó, ez kezdek hozzászokni ehhez az új stílushoz. Még az elején a dodge-olást így be kell építeni az izommemóriába, de jó lesz az. Hello, fiúk! Gyertek! Á, de nyomtam a dodge-ot! Áu, nyugi! Még egyszer! Áu, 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 rohadjatok meg, bassz meg! Ez az, még egyszer. Úgy, nagyon jó, 3. 4. Bam! Úgy, forgószél. Úgy, földes ulti. Úgy, öklöző. Az mellé ment. Jó, jó, nagyon jó. Amúgy az autódodge nyaklánccal, igen, ez a build nagyot mehet. Tornádó mit ér boss ellen? Hát majd látjuk, most nagyon gyorsan tudunk staggerölni egyébként. Gyorsan térdre tudjuk rakatni az enemiket. Kutyuska! Csak ugye a perfect dodge-okhoz ismerni kell az animációját az összes eneminek. Áó, és ilyenkor bekombóznak, akkor baj van. Á, na jó, áó. Úgy. A 4-esre azért fölvinni kevés enemivel nehéz. Így igen, hogyha kicsárcsol a tornádóból, akkor basszatok. Amúgy a lépcsőn, ahol semmit nem látok. Győzelem. Meg kell tanuljam még a sorrendet. Mit miután kell kasztolni. Igen, az ultikhoz kicsit ilyen speciális előkészület kell, igen. Itt van, amikor érdemesebb a sima támadásokra darálni.
De így most például már meg is van a 4-es. Most küldöm rájuk a tornádót. Ezt repül az egész banda. Ők most így gyakorlatilag purgálva lettek, pikpak. De így hozzá kell szoknom, hogy melyik spellt mikor. Tehát kicsit itt most tudatosabban kell játszani, de így legalább nem agyatlan kombózás van a gombokkal, hanem így logikázni kell. Na, boss fight. That sounded big. Joshua and Jill must be busy. Vannak kukangatások. Jaj, nem láttam, hogy honnan ugrik a kutyus. Meg ugye közel kell lenni, hogy beadja a dodge-ot. Úgy, 4-es. This one. Sick of. Egyez. Ó, na! Oké. Na nézzük. Csak most CD-n van mindenem. Egy. Áj, de nyomtak. 3. Tornádó. Nem kell látni, hinni kell, mindjárt sztegörölődik. Úgy, ulti! Jaj, rossz izét nyomkodok. Meg kellett volna kamehamézzak korábban. Azt nem láttam magam alatt. Meg ezeket ugye nem lehet dodge-olni. Survivors inside. Arra jó ez a build, hogy sokkal gyorsabban tudjuk lesztegörölni az ilyen nagy bossokat. Az jól működik. Most már megszoktam, hogy az R1 a dodge. Az nagyon nehéz volt, hogy nem a kör. De azt láttam, írtátok a chaten. Street Child, köszi a 10 hónapot. Köszönöm szépen. Where are they? Boss fight potenciál. Aha. Does Ultima's reach extend this far? What the hell is going on here? Egy. Nehéz látni, mert saját magamtól nem látom, hogy mikor ütnek. Saját szárnyaimtól.
Na, ezt se láttam. Nagyon jó. Kuli van. Kapraja palvám. Azért ez nagyon jó, hát fölkapja őket a tornádó, széthányjuk őket. Where is your master? What does he want? Ezek a folyamatosan záporozik az égből. Rohadt jó amúgy. You've caused quite the commotion. Itt a köcsög arcú. I would expect no less from you, Muthos. Na gyere, dob föl a málna keverőidet. You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt. And now you're here, with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rosfield? They are men, like you and me. Harbard. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. Elnézést a Harbard nevűektől a cseten. They are pure. They are divine. What? Tisztának és szentként. And they are all that remains in this once raucous city. Tekint ezekre az ufókra. You'll pay for what you've done. Na gyere. As you wish. I confess I have been very much looking forward to this. Forward to this this? Indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. Na hagyjad már magadat, te! Sleipnir! A Harbard házból. Na gyere, kiporolom a púzódat. Hát, na, egy pillanat. Pillanat? Igen, mehet. Kettő. Azt hogy nem dodge-oltam? De volt! Azaz 4-es, dur bele! Most kell a staggerjét figyelni! Forgószél! Szopja be! Bázzeg, bázd, így, de verés! Gyors a gyerek! Meg nem látom a köpéseit. Ó, vagy keszeg, nem látlak a fénytől úgy. Ez az. Kapta a teste. Vágd le a kezit! Jó, mondjuk páncélban van. Jó nyomja. You will forgive me if my performance seems uninspired.
It is just that I expected so much more from our children. Azért ütnivaló egy stílusa van ennek a gyereknek, bazd meg. Perhaps this will kindle your flame? What now? A gift from my liege lord's armory. Gungnir. Mi van, kapott ultimától egy fegyvert? Milyen lézerpallosod van? Tűnje! Yes! Yes! Aha, bazzeg, ez gondolkodós boss fight. Nyugi. Megoldjuk. Ez 3. 4. Forgószél. Ezt így nem látom. Tudod, hogy a nagyon nagy boss fightoknál ugye a movesetre figyelni kell, hogy ki tudjam kerülni. Itt közben üt a gyerek. Ezt az ugrást mindig elfelejtem. Staggered. Ulti. Ahogy limit break, bocsánat. Mondani kell, nagyobbat sebez, ha mondom, hogy mit csinálok. Ezt mindenki tudja. Mit csinálsz, pukkansz? Actually, I wouldn't. Itt az meg nem hagysz sok helyet. Mi ez? Returnal? Mi ez? Better already. Hú, bazzeg. Too slow. Csak benne tartom a forgószélbe. Pukkangat. Nem volt időm átmenni. Stagger! Ott van. Jaj, most jön az ultimate kombója, bazzánk. És le fog ugrani. Ugri, ez túl közel ugrott. Ugri. Jó, most ez szép volt. Azaz, hopozva. Haj már meg! Bam!
Jók ezek a nagy spellek, azért tetszik nekem. Kapta! My liege. Te rohadványos. Ez jó boss fight volt, basszus, jó nehéz volt dodge-olgatni a dolgokat. Clive! You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. Nem tudtátok megmenteni őket? Aha. Well, you did what you could. Mindenki halt, nincsenek túlélők. I fear we were all too late. What's wrong? Mi van, öcsi? Nothing. I hope. Beleszúrhatod még a kardodat, ha gondolod. Ups! Megjött Barnabás! Nem maradt poti. Ajaj. Leaving so soon, Mythos? Hát nem kéne, lejárt a stream idő, Barnabás, azért... Gondoltam, majd találkozzunk később. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm. Érdeljenek előtted a váid. Warden of Ash and King of Walud. Get back. Gyere, mérjük össze, hogy melyikünknek hosszabb. Kinek van animésebb haja? Be fog minket csicskítani, mi? Elegáns. Hogy nyomja hátra tett kézzel, kurva menő. Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Ő azért nem ma I kezdte. see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. Ne hívj Mythosnak. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. De Mythos a teremtés maga. Az Urunknak a porhüvelye, a célod. To surrender my mind and body to that thing. No, Your Majesty. My purpose is my own. A célom a I sajátom, made a kecseg. promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Szabad akarat a nagyság ellensége. Your volition is a cancer. One that must be excised. Te vagy már a rákos, hogy beszélsz velem? Ajaj. Jó van már. Summonolgatjuk. De ne csicskítson már be, hát mi ez? Kicsim, ne nézz ide! You are as weak as all the rest.
Elfáradtam csak elfáradtam. Tökre csalás. Én már harcoltam. Nem kell, kicsim. Nem kell jaszkarizni, kicsim. Kicsim, nem kell. Kicsim, nem kell johnnizni. Építs egy falat, azt lépjünk le. De te is gyere át a falon, életem. Nem ezért vártam 33 évet, kicsim. Légy szíves, fagyazd le, azt fussunk. Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. Will he be all right? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. A lelkünket sebezte meg, nem a I'm afraid the testünket. rest is up to him. Pedig elég véresek voltunk. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. Amúgy szép lett a hajó, igen, mid. All right. And how is he? Do not blame yourself. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? A sinew az azok a izületek? Google fordítózzatok nekem. A lényeg, hogy Barnabás direkt nem ölt meg minket. Az idegeket vágta el. Az összes ideget elvágta a testünkben. Vagy az inakat. Nem mindegy, hogy ideg vagy inak. Jó. Bár végül is, de mindegy. De direkt nem ölt meg. Nyilván, hát előkészíti a testemet a mesternek. Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gil into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. Most a kérdés, hogy kómába rakott-e minket, hogy ultima jó megszexelje az agyunkat? Why'd you do it? You not mad or something? Nem. Wouldn't go that far. Akkor csak teljesen mozgásképtelenek vagyunk. Ez az. A Főnix meggyógyított minket. Testileg. A kérdés, hogy magunkhoz térünk-e. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. Egy valaki hiányzik, Clive. With the king on board, no doubt. Behind here, I wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. What do you mean? Jill nem jött She vissza. kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. Mi? The ether of her icon endures. Érzi Jillnek az As erejét. long as it does. Úgyhogy nem halt meg. Nem, hát Csalinak használják, fixem. Jó.
Jill él. Pursue the Black Galleon. Elvitték Csalinak. I'm sure of it. Well, good luck catching Ez him. csapda! Because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But you have an idea. De a hajó motorja még nem áll készen. Mennünk kéne Jill után, megbosszulni, amit a király tett velünk, de a hajó még nem működik. Tudjátok, hogyan lehetne jól megjavítani a hajót, hogy utána mehessünk? Egy olyan 3-4 óra sidequestelés. Well, of course I do. My dad'll have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose you might still have a few Kellenek az öreg pages in his Sidnek a stores. jegyzetei a hajóról. We'll have to hope it's enough. Meg kell őket keresni. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad. Perhaps. But the world really won't save itself. A világ nem menti meg önmagát. Ahogy a Lambó sem tankolja meg. Így igaz, Clive. Így igaz. Jó mondod. Na jó. Azért csak elintéztük, hogy a mai streambe is jusson egy kis fasza sztori adag. Jillt elrabolták, Barnabás király pedig brutálisan megalázott, a helyünkre tett, ránk köpött, és megmutatta, hogy ki a legény a háznál. Gav said that Otto might know something. Ahhoz azonban, hogy áthajózzunk a keleti királyságba, meg kell szereljük a vidéki jány kreálmányát, hogy Jill után mehessünk, úgyhogy hajószerelés következik. Innen fogjuk folytatni, srácok. Állat. Kész lett az új buildünk, fejlődött a karakterünk, beszélgettünk sokat, de azért a végére csak megérte ügyesen. Jó! Na hát akkor jövő héten innen, srácok. Nem tudom, mennyi van a játékból, de az a célom, hogy jövő héten befejezzük. Tartunk majd ilyen maratoni egész napokat, mert most már nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a végére. Nagyon-nagyon várom, hogy hogyan alakul majd a sztori. Úgyhogy hát na, nem változott a véleményem a játékról. Tök egyértelmű, így működik a játék. Hát, hogy high point, low point, high point, low point. De az viszi el ezt a játékot, hogy a magas részek nagyon magasan vannak. Emiatt nem lesz ez a játék évjátéka, csak bizonyos kategóriákat fog nyerni, de inkább játszok egy olyan játékkal, ami néha itt van fönn, mint hogy végig itt legyen középen. Úgyhogy én nagyon-nagyon élvezem, akkor is, ha vannak kevésbé izgalmas részek. Ez tök egyértelmű mindenkinek, nekem is, ti is látjátok, hogy néha így ülök, hogy igen, megbeszéljük, összehozzuk, összebarátkozunk, elhozzuk a szatyrot, igen, de megéri csinálni, mert rohadtul kíváncsi vagy a főstreamre, mert ott meg olyan epikus részek vannak, hogy megéri. Srácok, nagyon szépen köszi mindannyiótoknak a figyelmet. Géb, neked is köszi a végére a 2 hónapot, mindenkinek nagyon köszi, aki a moderátorokat támogatta donációval. Még folytatjuk jövő héten a moderátor hetet, mert egyrészt az egy hét az még hétfőig kitart, meg azért az a $666 kipörgetjük, azt kiverem belőletek. Vagy ha más nem, akkor majd én kikerekítem, de megoldjuk, nyilván viccelek. És folytatjuk a Final Fantasy-t is jövő héten, folytatjuk a Forma 1-ezést is jövő héten, úgyhogy a program alapvetően adott. Vasárnap majd frissítem nektek a menetrendet, de addig is még azért holnap találkozunk, mert én itt már jövő hetet lengetem, de holnap még péntek. Holnap nem lesz végül React stream, mert ugye délután koncertre megyek, ami este lesz, de hát ugye a koncert előtt hidratálni kell a megfelelő disztribúciós lokációkon, ahol ez lehetséges, úgyhogy nem nagyon tudok időben elindulni ahhoz, hogy legyen délutáni stream is. Úgyhogy React nem lesz holnap, hanem holnap délelőtt már nyomatjuk a Forma 1-et. Ja. Úgyhogy holnap 9:30, srácok, F1-ezünk. Megpróbálok egy jó 3 órát beletenni, hogy azért rendes hosszú stream legyen, mint a délutániak. Aztán utána kalapkabát hétvége. Jó? Úgyhogy holnap találkozunk 9:30-tól.
aztán majd ott úgyis még elmondjuk a jövő hetet még egyszer, de már tudjátok, mindig van content, minden héten itt vagyok, meg ti is, ez a lényeg. Köszönöm szépen még egyszer a mai figyelmet is, jó pihenés nektek, mindjárt itt a hétvége, találkozunk azért még holnap is. Szevasztok, srácok! Pa-pa!